Jövök veled, most lövik a többieket, gyerünk. Ami jól sikerült és nagy szívás volt, az a lövészárok. Az 3 hétig tartott, mire kideszkáztuk. Az soha többet nem vagyok hajlandó sehol. Még úgy sem, hogy 17 tonnás markoló ásta ki az egészet. Egy nap alatt végzett vele. De a deszkázás, az egy halál. Friendly fire. Megint. Úgy, hogy nekünk ehhez voltak gépek, talajfúró, oszlop, szalagverő, minden, ez így nem, ez nem lehet, ez halál. 3 hét folyamatosan.